A belügyminisztérium új javaslata szerint a komplikációmentes várandóság esetén az anyák úgynevezett egyes progresszivitású szülészeteken szülhetnék meg a gyermekeiket. Egy átfogó átalakítási tervvel álltak elő a szülészeteket illetően, és azután, hogy itt az elmúlt hónapokban hallhattunk arról, hogy melyik nagyvárosokban zártak be ideiglenesen vagy véglegesen szülészetek, most egy átalakítási terv van itt formálódóban. Nagy tisztelettel köszöntöm vendégünket a témában, Kunec Zsombort, orvost, egészségügyi elemzőt. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Mit szól ehhez a tervezethez? Mennyire részletes ez? Mennyire lehet látni ebben egészségügyi elemzőként azokat a gyakorlati realitásokat, amelyeket elvileg látni kéne egy ilyen tervezetben, és mennyire okoz bizonytalanságot, akár az egészségügyben, akár nyilván azok között, a nők között, akik szülni szeretnének a közeljövőben? Ugye ez az egész tervezet, ez gyakorlatilag az eddig meglévő minimum feltételeket csökkenteni, és ezeket a minimum feltételeket kívánna olyan formában hozni, hogy egyszerűbbé váljon egy kórház, vagy akár egy magánszolgáltató számára a szülések megszervezése. Ez abban a pillanatban nem lenne probléma, ha valóban ez egy szakmailag alátámasztott minimumfeltétel csökkentés lenne, de nem erről van szó. Ugyanis itt arról van szó, hogy a jövőben ezen az egyes progresszivitási szinten, ami most is működik, sem a neonatológus orvosnak, aki ugye az újszülöttek ellátásáért felel, tehát ő az új és koraszülött gyermekekkel vagy csecsemőkkel foglalkozó szakorvos, sem az aneszteziológus intenzív terápiás szakorvosnak nem kellene jelen lennie. Tehát nem kellene ott egy adott időben azonnal elérhetőnek lennie. Ezzel nagyon komoly biztonsági problémák vannak, betegbiztonsági problémák vannak. Ugye azt lehetett olvasni, hogy 30 percen belül kell elérhetőnek lennie, hogyha mégis történik valami, de hát egy baba esetében, egy frissen megszületett baba esetében 30 perc az viszonylag hosszú idő, nem? Szerintem bárki ezt el tudja képzelni, akinek azt kérjük, hogy tartsa vissza 30 percig a lélegzetét, hogy az mennyire hosszú idő. Mert itt erről van szó. Itt, amikor szükség van ezekre az orvosokra, akkor azonnal, és nem 30 perc múlva van szükség, azonnal szükség van adott esetben beavatkozásra, vagy azonnal szükség van császármetszésre, amihez elengedhetetlen az aneszteziológus orvos jelenléte. Tehát itt erről van szó. A 30 perc az teljes mértékben elfogadhatatlan időablak egy kórházi intézményben. És hogyha hozzáteszem, hogy az otthonszülésnél ez a 30 perc, ez csak 20 perc, akkor azt kell mondanom, hogy az otthonszülésnél, amit én egyébként abszolút nem támogatok jelen pillanatban Magyarországon, de az otthonszülésnél kedvező kondíciókkal szülhet a szülőnő a szabályozás tekintetében, mint egy intézményi rendszerben, ami aztán végképp azt gondolom, hogy nonsense. Mert hogy egyébként 20 perc alatt általában kiír a mentő, erre céloz. Nem, én erre egyáltalán nem célzok, csak arra célzok, hogy míg az intézményi szülésnél ez a határidő 30 perc múlva kell megjelennie a neonatológusnak vagy aneszteziológusnak, addig az otthon szülésnél 20 perc távolságra lévő kórházban szülhet, tehát az otthonától 20 percre. Értem. Tehát én erről beszélek, hogy rövidebb időablakot hagytak meg, ez kedvezőbb, ugye minél rövidebb az időablak, annál kedvezőbb a túlélésem. Ugye itt az egyes progresszivitási szintről van most szó, amely egyébként olyan anyák számára lenne ideális a tervezet szerint, akik 18 és 40 év között vannak, nem farfekvéses a gyermek, egyébként jó egészségi állapotban vannak, teljesen gondtalan volt úgymond a terhesség, tehát egy nagyon ideális állapot, de ezeknél az ideális állapotoknál is előfordulhat jóformán bármi, nem? Hát pontosan erről van szó, hogy az ideálisnak induló szülésnél is pillanatok alatt rémálommá tud válni a történet, és hogyha ennek nincsen megfelelő háttere, nincsen megfelelően biztosítva a háttere, amit a 21. században könnyen tudunk biztosítani, lásd, műtő, ahol császármetszést végeznek, és a babát segítik, az újszülöttet segítik világra jönni, akkor gyakorlatilag ezeket az opciókat vesszük el a szülőnőktől és az ő
gyermekeiktől vagy csecsemőiktől, és ezzel gyakorlatilag az ő biztonságukat kockáztatjuk pusztán azért, mert képtelen bevállalni a politika azt, hogy ennyi kórházban nem lehet fenntartani ennyiféle ellátást. Tehát egész egyszerűen számukra sokkal inkább azt kellett volna meglépni, hogy egy megyében, egy helyen, a hét minden napján, 24 órában mindig biztosítható legyen a biztonságos, emberséges, nőhöz közel álló szülés lehetősége, és nem arra azt kellett volna megoldania, hogy mint hogyha mi sem történne, megy tovább minden, kis intézményekben ugyanígy létrejött szülés, vagy elmehetnek szülni a nők, miközben nem áll fenn a biztonságos szülésnek a háttere ezekben az intézményekben, vagy nem fog fennállni ezek szerint. Egyre többen egyébként, akik tehetik, azok inkább a magánkórházban szülnek, akkor is, hogyha egyébként horribilis összegekkel jár gyakran egy ilyen szülés. Mégis azért a társadalom nagy része, vagy egy jó része nem biztos, hogy ezt megengedheti magának. Hogyan lehetne elérni azt, amit ön is itt említ, hogy elérhető legyen mindenki számára a nap 24 órájában egy olyan hely, ahol, hogyha beindul egyébként egy természetes szülés, amit ugye nem tudunk előre kiszámolni, akkor az biztonságban történjen. Én azt gondolom, hogy az eddigi szabályozás az megfelelő biztonságot nyújtott a biztonságos szülésekhez. Ez a szabályozás, illetve ez a tervezet, ez felrúgja ezt, és ez, mint amit az előbb már mondtam, és végigvettem mind a csecsemő, mind a szülőnő oldaláról, egyáltalán nem biztonságos a szülőnők számára. Azonban azt mindenképp hozzá kell tenni, hogy én nem feltétlenül látom ebben csak és kizárólag ez az egyik szerintem nagyon fontos ér, de nem is csak és kizáró ennek a rendelettervezetnek az oka, hogy nem tud néhány intézmény ellátni szüléseket a neonatológus hiány miatt. Tehát nem feltétlenül csak és kizárólag az orvos hiány, ez egy nagyon erős, de nem feltétlenül csak ez az oka ennek a rendelettervezet, hanem én azt vélelmezem, én azt sejtem, hogy ebben olyan magánszolgáltatók keze is benne lehet, akik eddig nem tudtak szüléseket levezetni, hiszen a minimumfeltételnek nem feleltek meg, viszont ezzel a minimumfeltételek csökkentésével immár képesek lesznek belépni a piacra, és szülőnőket és szüléseket is levezetni. Én meg azt gondolom, hogy ez rendkívül erkölcstelen, orvosszakmailag is, hiszen még egyszer mondom, ez az egész tervezet orvosszakmailag szerintem elfogadhatatlan, és egy ilyen lobby meg azt gondolom, hogy rendkívül erkölcstelen, hogyha ez így történt. Ezt nem tudom megállapítani, hogy ez így történt, de ez azok után, hogy magánszolgáltató vezetője arról nyilatkozott, hogy számára ez nem okoz problémát, ez a rendelet tervezet, ezek után nem tartom én ezt kizártnak, hogy ebben van egy magánszolgáltatói lobby is. De ez nem fogja a szülőnőknek a javát szolgálni, még akkor sem, hogyha olyan magánszolgáltatók tudnak ebbe belépni, ebbe a rendszerbe, akik eddig nem tudtak, lévén azért még egyszer, mert csökkentik a minimumfeltételeket, mert abban a pillanatban, ahogy baj van, akkor ott nagy baj van. És hogyha nem menjünk messzire, maradjunk Budapesten, ami ugye viszonylag közel elérhetőek egyes, akár intézmények is, ahol egy nagyon probléma esetén be tudnak avatkozni, de csak gondoljunk végig abba, hogy a mentőszolgálat Budapesten nem tud kiérni nagyon sok esetben fél-egy óra alatt, még életveszélyes helyzetben sem. Tehát erre és egy ilyen rendszerre rárakva ezeket a minimumfeltétel csökkentéseket, szerintem ez egy orosz rulett minden egyes szülőnő számára, aki nem olyan helyen szül, ahol minden adott ahhoz, hogy a probléma esetén az kezelhető legyen. Ugye többen vélik úgy, hogy szakember hiánya áll mögött a döntés mögött, vagy terv mögött, hogy ne kelljen minden szakembernek ott lenni végülis minden szülésnél, most ha nagyon le akarjuk egyszerűsíteni a képet. Hogyan lehet ezt a problémát megoldani? Mi van akkor, ha tényleg nincs elég szakember, és mondjuk akkor sem tudott lenni a neonatológus, amikor egyébként ott kéne lennie, csak hát erről nem biztos, hogy tájékoztatva van az adott páciens, hogy éppen nem tartózkodik ilyen orvos az adott helyszínen, és ezt akarják valahogy megoldani. Ezt kétféleképpen lehet megoldani, egy rövid és nagyon gyors megoldása a rendszernek az lehet, hogy nem enged olyan helyeken szülést, ahol ez nem áll rendelkezésre, és azt mondja minden egyes megyében,
hogy egy intézménynek, és az általában a megyei kórház, tehát a megyei nagy kórház mindenképpen ezt a szolgáltatást nyújtania kell, mégpedig akkor is, ha egyébként ezzel más kisebb megyei kórházban ez a szolgáltatás megszűnik. Tehát én azt gondolom, hogy ha is valahol kellett volna azért, hogy biztonságos maradjon a szülés, központosítani, akkor ez a pillanat. És ez a szülőnők számára is elmagyarázható, hogy igen, valóban nem fog tudni a lakóhelyek közelében szülni, utaznia kell valóban, viszont ezeken a helyeken biztonságos szülést tudnak garantálni számára is, és a leendő babája számára is. És szerintem ez az, ami nagyon fontos, hogy azt elmagyarázni ilyen esetben, hogy valóban nincs elég személyzet arra, hogy minden egyes helyen szülést tudjanak biztosítani, de egy intézményben ezt tökéletesen kell biztosítani, és mindemellett, ez a rövid táv egyébként, mindemellett ezeket az intézményeket felkészíteni arra, hogy valóban nőbarát, bababarát és emberséges szüléseket lehessen ott létrehozni, mert ez nagyon fontos. A hosszú távú megoldása, ez nyilvánvalóan egyrészt az orvosi hiány pótlása, másrészt pedig bizonyos feladatok szakdolgozói kézbeadása jelentheti a megoldást, de ehhez nyilvánvalóan megfelelően képzett szakdolgozók, megfelelő oktatás, megfelelő tréning, megfelelő vizsga, és megfelelő felelősség és kompetencia, és nyilvánvaló ehhez való bérezés szükséges. Tehát ez egy hosszabb történet, ezt nem lehet máról holnapra vezetni, hiszen nem adható ki olyan feladat szakdolgozói kézbe, amire nincsenek felkészítve. Így is látni az adatokon egyébként, hogy az utóbbi időszakban ugye csökkent a születési kedv, vagy szülési kedv, jobban mondva. Mit gondol, hogy emiatt, akár bizonytalanság miatt is, amit a tervezet körül kialakul, az, hogy már nincs szabad orvosválasztás egyébként, ezek mennyiben hatnak ezekre a demográfiai mutatókra, mennyire veszik el a nőknek a kedvét attól, hogy szüljenek, vagy hogy a többedik gyermeküket vállalják? Én nagyon komoly problémának azt látom, hogy a szabad orvosválasztást azt egy luxusnak tartom Magyarországon, ahelyett, hogy ez szabad orvosválasztás lenne, az elmúlt 10-15, akár 20 évben sokkal inkább arra kellett volna törekednie, hogy az egészségügyben a szülőnők számára egységes és egységesen megbízható, jó, emberséges baba és nőbarát szülészetek jöjjenek létre, ahol teljesen mindegy, hogy kis vagy nagy doktorhoz kerül a szülőnő, hiszen mind a kettő hasonlóan jól képzett, és hasonlóan jó és korszerű szemlélettel vezeti le a szülést, illetve adott esetben számukra ott sem kell lenni, mert nem feltétlenül egy problémamentes szülés, az még csak nem is feltétlenül orvosi feladat, de tehát az ott lenni, azt én ott értem, hogy az ágy mellett vagy a beteg mellett, de ott is azonnal elérhetőnek kell lenni már az intézményben egy adott probléma esetén. Tehát én sokkal inkább erre törekednék, hogy a születések száma növekedjen ilyen szakmai területen, illetve én azt gondolom, hogy ez a rendelettervezet, miután magába hordozza azt a kockázatot, hogy több olyan gyermek születik, aki oxigénhiányos állapotban, hosszú ideig oxigénhiányos állapotban van, ha esetleg agykárosodást szenved, ami az egész család életére utána hosszú évtizedekig hat ki, hogy ez sem feltétlenül annak az irányába mutat, hogy a szülőnők kedve, vagy a nők kedve a gyermekvállalás fele pozitív irányba induljon el. És ha már a bababarát, illetve kedvcsináló a hölgyeknek, akkor egy pár szót azért ejtsünk a császármetszések számáról is. Ugye az Egészségügyi Világszervezet szerint kb. 15%-a lenne ideális a császármetszéseknek a szülésekre vetítve. De most ez a szám Magyarországon átlagosan 40%. Kell ennyi császármetszés Magyarországon? Nézd, én ezt nem tudom megmondani, mert ebben viszont nem vagyok szülésznőgyógyász, de én is azt gondolom, hogy a császármetszések száma ez egy folyamatosan visszatérő probléma és téma Magyarországon.
amihez számos olyan dolog is hozzájárult a múltban, ami nem volt ennyire publikus, és amiről nem nagyon tud a Magyarország lakossága. Például a hálapénz vezetett császármetszéshez, hiszen a hálapénzzel megbízott orvosnak be kellett volna adott esetben mennie éjjel 3 órakor hüvely szülést levezetni, de adott esetben ezt ő meg tudta oldani, vagy megpróbálta megúszni egy programozott császármetszése. Tehát ilyen elképzelhető, hogy volt a múltban. A hálapénz kivezetése óta azonban azt lehet észrevenni, és ez az, ami nagyon érdekes, hogy a szülésznőgyógyászok nagyon sok helyen nem vállalnak már privát beteget, és az kórház területén pedig tilos benn lennie olyan szülésznőgyógyásznak, aki éppen nincsen beosztva. Mindemellett én azt gondolom, hogy valóban erről kell egy társadalmi, nem egy társadalmi, egy szakmai vitát kell erről folytatni, hogy Magyarországon miért van ilyen magas császármetszés, miért igénylik azt a nők, hogy legyen gátvédelem, mert ugye az egy normális dolog, hogy legyen, de miért merül fel egyáltalán igényként, tehát miért kell eljutni igényként ennek a kérdésnek, miért nincsen alapértelmezetben bizonyos helyeken. Szóval szerintem erről kell egy nagyon komoly szakmai vitát folytatni, és egy szakmai vizsgálatot is, hogy lehet ezeket a beavatkozásokat csökkenteni, hogy lehet a szülés sokkal természetesebbé, még egyszer komfortosabbá, nő és baba baráttá tenni, és ebbe az irányba kell elindulni, nem ilyen rendeletek tervezésével. Nagyon szépen köszönöm, hogy segített egy picit értelmezni ezt a kialakult helyzetet. Kunec Zsombor volt a vendégünk, orvos, egészségügyi elemző. Köszönöm, viszonthallásra. Köszöntöm a kedves hallgatókat, és folytatjuk azt a témánkat, amely a magyar szülészetek átalakításával kapcsolatos hírekkel foglalkozik. Tisztelettel köszöntöm vendégünket, a vonalban Duró Dórát, a Mi Hazánk mozgalom elnök helyettesét. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Az elmúlt időszak egyik legalacsonyabbra csökkent a magyarországi születések száma, ugye 1,4 ez a demográfiai mutató, és önök a Mi Hazánk mozgalommal elkezdtek egy kampányt is itt a családoknak, az anyaságnak és az apaságnak a propagálására, hogy ezzel kapcsolatban egy ilyen társadalmi diskurzus folyjon. Mit szólnak ehhez a lépéséhez a kormánynak, hogy a szülészeteknek egyfajta radikális átalakításának ötletével álltak többen elő, hiszen sok szakember úgy gondolja, hogy a nők születési kedvéhez nagyban hozzájárul az, hogy biztonságban érzik-e magukat, illetve milyen szülés élmény áll mögöttük. Valóban Novák Ellő, Mi Hazánk képviselője egy évi képviselői jövedelmét ajánlotta fel egy többek között a családokat támogató és a családi életformát népszerűsítő kampányra is, de anyaotthont is hozunk létre ebből a pénzből is, azért, hogy a legelesettebbeknek is tudjunk segíteni és támogatást nyújtani. Egyetértek a szakemberekkel abban, hogy a szülés élmény valóban meghatározza azt, hogy egy nő a későbbiekben például vállal-e gyermeket, erre vannak kimutatások, és ez statisztikailag is bizonyított, és a kormánynak a most bejelentett átalakítási terve az elsőre még akár jól is hangozna, hogyha valóban a természetesség irányába mozdulna el a szülés körülményeinek, illetve a szüléssel kapcsolatos szemléletnek az átalakításával, de sajnos szintén statisztikailag kimutatható, hogy ennek az ellenkezője zajlik, és valójában az egyre növekvő mértékű szakorvos hiány áll a háttérben. A megfelelő működéshez ugye 9 szakorvosnak kell dolgoznia egy adott szülészeti osztályon, és egyre kevesebb olyan város, vagy illetve olyan intézmény van, amely ezt tudja garantálni, ezért rendeltek el több vidéki városban is, Tatabányán, Szolnokon, de Budapesten a Szent Imre Kórházat is említhetjük, ahol kényszerszüneteket tartottak a szülészeteken. És egyértelműen kimutatható sajnos, hogy elmozdulás történt a fizetős magánintézmények irányába, tehát Budapesten a legkedveltebb, tehát legnagyobb számban, ahol szültek nők, 10-ből 3 már fizetős.
Ugye nem csak ez a probléma, hogy önmagában, hogy fizetős, hanem a természetes megoldásoknak a hívei azok visszaszorultak. Tehát az előbb is említett Szent Imre Kórházban 2022-ben egy elképesztő mértékű 28%-os visszaesés volt, és ez az az intézmény, ahol például a császármetszéseknek az aránya a legalacsonyabb volt a fővárosban, míg mondjuk a János Kórházban 12%-kal nőtte a születéseknek a száma, de ott pedig a császármetszések aránya 20%-kal meghaladja a Szent Imréset, tehát azt látjuk, hogy nem a természetesség irányába történt az elmozdulás. A magánkórházak mindegyikéről elmondható Budapesten, hogy nőtt a születésszám, miközben, ahogy említettem, ilyen nagy múltú intézményekben is, mint a Szent Imre csökkent, és ezekben a császármetszéseknek az aránya még magasabb, még a János Kórházinál is van olyan budapesti magánkórház, ahol 77% a császármetszéseknek az aránya. Az orvosilag nem indokolt, tehát a nemzetközi sztenderdek, a WHO ajánlások is természetesen nagy mértékben elmaradnak ettől, és ami probléma, hogy a császármetszéssel szülőnők kimutatottan kevesebb gyermeket szülnek a későbbiekben, mint azok, akik természetes szüléssel hozzák világra a gyermekeiket. És hogy ön is említette, ugye több olyan vidéki kórház van, amelynek vagy ideiglenesen, vagy véglegesen egyébként bezárt a szülészeti osztálya. Beszélhetnénk itt Szentesről, Balassagyarmatról, illetve Jászberényi kórházban is hétvégén és esténként nem lehet szülni a hírek szerint, ami eléggé meglepő hír annak fényében, hogy egy természetes szülés akkor indul, amikor indul, tehát nem lehet azt mondani, hogy akkor várjuk meg a reggelt ezzel. Tehát ezzel kapcsolatban hogyan látja, mi a megoldás erre a kérdésre, ha a szakorvos hiány áll amögött, hogy most ezt szeretnék így átformálni, ráadásul maga az átformálás is olyan, hogy nem teljesen világos, hogy pontosan mi a koncepció, ami már előidézhet egyfajta bizonytalanságot azokban a nőkben, akik azért mégis az életük egyik legnagyobb eseményére készülnek, tehát szeretnék tudni, hogy mi történik ott. Én magam is szültem 4 gyermeket, és ezért is mennyire fontos a lelki tényező, amiről ön is beszélt az előbbiekben. Tehát az, hogy az orvosválasztást megszüntette a kormány, az különösen a szülészetek esetében, a szülések esetében rendkívül súlyos, hiszen ez egy valóban olyan helyzet, amikor a bizalomnak a nőben ki kell alakulnia a személyzet felé, az orvos felé, a szülésznő felé, és ezzel lehetett garantálni, illetve nyilván egy olyan orvos, aki mondjuk végig követte a várandós gondozás során is az édesanyát, és tudja, hogy maga a várandóság hogyan zajlott le, mit érzett, mikor mit érzett az édesanya, az sokkal jobban fel tud készülni adott esetben a szülésnek a levezetésére is. Elsősorban paradigmaváltásra lenne szükség az eljárások tekintetében és a berendezések tekintetében is, illetve egyáltalán egy egységes szemléletnek a kialakításáról, arról, hogy mit nevezünk komplikációmentes várandóságnak, vagy komplikációmentes szülésnek, mert ez sem egységes sajnos Magyarországon, illetve nemzetközileg sem, és hogyha ezt ki tudtuk alakítani, akkor ennek megfelelően kellene az intézményhálózatot rendszer szinten újra gondolni. Sajnos az ön által említett szentesi szülészet az, ahol egyébként én magam is születtem, és az is most megszűnt, tehát ez is érzelmileg is nehezen érint engem, de nem arról van szó, hogy a kormány egy rendszer szinten végig gondolná, hogy hol vannak adott esetben azok a helyek, ahol elég lehet a orvos nélküli természetközelébb élményt nyújtó szülő otthonoknak a kialakítása, mert ez egyébként szakmailag sem és emberileg sem lenne feltétlenül ördögtől való, de nem ez történik, hanem a kormány gyakorlatilag egyik kezével az egyik irányba halad, a másik kezével pedig a másik irányba halad, és ami a legnagyobb probléma, hogy a magánegészségügy felé tereli itt is az embereket, tehát gyakorlatilag 1-1,5 millió forintot kénytelenek fizetni a családok azért, hogy a gyermekük világra jövetelét a lehető legbiztonságosabb, vagy hát ideális körülmények között tudják beosztani, vagy megélni.
És ez egy olyan összeg, amit azért Magyarországon nem sokan engedhetnek valószínűleg meg maguknak, vagy ha ki is spórolják úgymond ezt az összeget, hát sok család esetében, főleg ha többedik gyermekről van szó, azért ennek a pénznek máshol is lenne helye. Hogyne, és eleve morálisan is felháborító, hogy valaki gyermeket hoz a világra, ami a meggyőződésem, hogy az egyes magánéletükben is a világ legnagyobb csodája, és az élet továbbadásának az élménye az semmi máshoz nem hasonlítható. Ráadásul ilyen demográfiai adatok mellett különösen fontos lenne az, hogy a kormány valóban támogassa azokat a családokat, akik gyermekeket vállalnak, és hálás legyen az irányukba, és ne akadályokat gördítsen a gyermekvállalás elé, hanem minél inkább ösztönözze, és azokat, akik pedig gyermekeket vállalnak, azokat pedig a lehető legnagyobb mértékben támogassa, és segítse ebben, és az, hogy az a gyermek világra hozatala is egyre inkább anyagi kérdéssé válik, az demográfiai, morális és egyébként gazdasági szempontból is felháborító. Én a paradigmaváltást értem, de most ebben a helyzetben, amikor valószínűleg szakember hiány áll ezek mögött a döntések mögött. Gondolom forrás hiány is valamilyen tekintetben. Most mi lehetne a megoldás arra, hogy mégse zuhanjon tovább a szülési kedv a magyar nők körében annak kapcsán, hogy egy újabb akadályba ütköznek, akár ott, hogy nem választhatnak szabadon orvost, illetve nem biztosított akár a lakóhelyükhöz közeleső szülészet? Hát az, hogy erre nincsen forrás, az elfogadhatatlan, még egyszer mondom, tehát a magyarságnak a legnagyobb problémájáról beszélünk, ezt kerekperec ki kell mondani, hogy a demográfiai összeomlás, az utána a gazdasági összeomlást, a kulturális identitásunknak az elvesztését is magában hordozza, és ez az a probléma, amivel egyébként Nyugat-Európában sem nagyon tudnak megküzdeni, tehát én úgy gondolom, hogyha valamire kellene forrás, akkor az egészségügy, illetve a családpolitika, mert ezt tekinthetjük a szülés körülményeit családpolitikai intézkedésnek is, erre igenis kellene az államnak forrást biztosítania, és egy rendszer szintű átalakítást, amely lehetővé tenné azt, hogy mindenki a számára kedvező és a számára biztonságot nyújtó élményekhez, illetve ellátáshoz hozzá tudjon jutni. Nagyon szépen köszönöm, Duró Dóra volt a vendégünk, Mi Hazánk mozgalom elnök helyettese. Köszönöm szépen a lehetőséget.